6 vagy 7 sorral előttünk ül veszélyes konkurenciánk, a Digi TV több munkatársa, Haraszti Ádám riporter és Bozsik Péter szakértő volt, szövetségi kapitány is. De majd innen papír galacsinokkal dobáljuk őket, és nem fogják tudni, hogy mi vagyunk azok. Persze nem ezekkel, mert ezek fontos iratok immáron a mai mérkőzésre való készülés kapcsán. Ha nem a Bayernről lenne szó, akkor azt mondja Lionban. Szörívben vagyunk és várakozunk a lyoni átszállásra, méghozzá eléggé illusztris társaságban, ugyanis itt a jobb vállal fölött, ha átnéz a kamera, akkor láthatjuk Ottmar Hitzfeldet, az egykori Bayern edzőt, aki mind a Borussia Dortmunddal, mind a Bayern Münchennel nyert bajnokok ligáját. Most szerintem ő is velünk Lyonba utazik megnézni volt csapatát. Indulunk Lyonba a következő repülőgéppel. Elől az egészségesek, az edzői csapat, mögöttük a sérültek, és aztán szurkolók a végén. A nagy sarkofasz ember, ez azt hiszem valamelyik német újságíró vagy riporter. Ott már Hitzfeld már beszállt. Kövessük a kecskéket. Horror forgatókönyvnek nevezte azt a verziót a Bild, hogy Van Bommel és Badstuber középen és Van Bommel helyén Alaba a középpályán. A merészség a kulcs szó, az ami a francia sajtóban, minden újságban benne van, illetve azt így mondják, hogy itt két választás, egy tökéletes meccsel tovább jutni, vagy az ajtótán, vagy a kiesés. Hát most, mivel a Zöld Pardonból a Heineken klub is bejelentkezik, így nekem egyedül csak egy fél percben tényleg azt kell jelezni, hogy mi itt vagyunk, és mindenki most már álljon készen, mert kezdődik a meccs. Németh Balázssal pedig a szokásos egyperces kis évődés, esélylatolgatás, hangulatjelentés, ami egyértelműen jelzi a néző felé, hogy most már tényleg percek kérdése, és elkezdődik a nagy meccs. Valószínűleg a pályában volt a hiba, mert most azt mondja, hogy 3, 6, 8, 10, 12 darab gerebjéző munkás bement. Sokkal jobban játszik a Bayern, teljesen megérdemelten vezet. De hát épp a Bayernnek kell azt tudnia, hogy egy ilyen mérkőzés, amíg le nem fújják, addig nem lefutott. 3-0 a Bayernre van. Igen, az a lehet, hogy a bal főcimpa segített. Azért ezen a képen jól megfigyelhető Németh Balázs mennyiben elegánsabb, mint Bastian Schweinsteiger. Igaz, neki nincs egy olyan pólója, mint Schweinsteigernek, hogy a Bayern München már a madridi döntőbe megy. Nyilván ezt előre elkészítették, legfeljebb nem vették volna föl a kiesnek. Pedig Balázsról biztosabb volt a meccs előtt, hogy ott lesz a madridi döntőben, mint Bastian Schweinsteigerről. Ottmar Hitzfeld nagyon ragaszkodott társaságunkhoz.
célponthoz, így a visszaúton is velünk tart, kiegészülve már a Busacca vezette játékvezetői 4-essel. Ugye ez a svájci bíró és 3 segítője működött közre az általunk közvetített mérkőzésen, a Lyon-Bayern München találkozón.